Kedves barátaim, nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon, örülök, hogy itt vagytok. Most egy ilyen Physalis nevezetű gyümölcsből fogok készíteni egy sütit. Keverős lesz, nagyon egyszerű. Tojás, 3 darab tojás, vaníliás cukor, sütőpor, 1 csésze tejföl, 1 csésze nátszukor, 2 csésze lesz a lisztből, 2 csésze liszt, ez egy bögrés tulajdonképpen, és fél csésze zsír. És akkor vaníliás cukor, mondtam mindent. De egy csöpp só, és akkor ennyi. A Physaliszt azt egyenként így lecsipegetem, és meg fogom mosni. Addig is szépen, mert ez így ragad. Tehát ezen le kell így mosni róla ezt a ragadós réteget. Három darab tojás, a cukor, vaníliás cukor, és akkor ezt most hozzáadom a zsírt, a tejfölt, a lisztet és a sütőport, zsemlemorzsával szórjuk ki. Először megzsíroztam, és utána zsemlemorzsával megszórom az edénynek, illetve a sütőfelületnek az alját. Így.
és megy a sütőbe 180 fokra.